Szombat óta hőségriasztás van érvényben. A Nemzeti Népegészségügyi Központ és az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság közös közleménye szerint a legmagasabb harmadfokú intézkedés kedd 0 órától csütörtök éjfélig lesz érvényben. A gyermekek és a felnőttek szervezetét egyaránt megviseli a hirtelen jött forróság. Június végén beköszöntött a nyár. Az előrejelzések szerint ez a forróság még egy jó pár napig velünk marad. Ilyenkor, hogy ezt a meleget át tudjam vészelni, én a fagyit választom. Makkón is próbálják átvészelni a legmelegebb órákat. Stábunk útra kelt és megkérdezte az utca embereit, hogy hogyan próbálják a forróságot átvészelni, és mennyire örülnek a kánikulának. Bent vagyok a hűvös szobába, most kigyűjtem, mert egyszer el kellett mennem gilisztájra, mert még horgászni este, másik meg csak este 7 óra felé jövök ki ide a szökőkúthoz. Úgyhogy hát viselem. Már most én koronnál fogva nekem vigyáznom kell egy kicsit. Szeretem, bírom a meleget, inkább melegödjön, mint fázak lényegében. Hát mert a kis levegő, amit most megedzik itt hűvösen, nagyon jó. A nyitott ablaknál alszom legalább. És ilyen hajnalban, reggel, akkor nyitva az ablak, jó reggeli levegő, hogy jöjjön be, és napközben meg becsukom még az ablakot is. Nem nagyon mászkálok ki, ha lehet. Maradok a hűszobába. Mert sok folyadék. Az rengeteget iszok. Orvos szakemberek azt ajánlják, hogy ilyenkor elengedhetetlen a napi 2,5-3 liter vízfogyasztása, és érdemes kerülni a cukros, zsíros, nehéz ételek és az alkoholfogyasztást. Akadtak olyan járókelők is, akik különféle megoldásokkal hűsítik magukat, ha nagyon meleg van. Az udvaron ott a hordó. Engedni kell hozzá hideg vizet, mert olyan meleg, de most sűrű belé zajlott. Ennyi az egész. Hidegvizes ruha, hidegvíz, hát persze a torkomnak az nem a legjobb, de hát meg jégkrém, ha tudunk. Általában ezek sajnos, más nincs. Oda szokott-e figyelni, hogy mindig legyen önnél víz? Na arra igen, az muszáj, különben vége. Az muszáj, mert akár lerobban a busz, mert hogy én nem makói vagyok, bármi, tehát arra szükségünk van. Hát vártuk is, meg kicsit nem is, mert igazából olyan meleg van, hogy elképesztő. És te hogyan próbálsz meg ellene védekezni? Hogyan figyelsz oda a melegre? Hát rengeteg vizet iszom. Makkóváros önkormányzata az előző évekhez hasonlóan a Csipke soron hűsítőpontot hozott létre, ahol hűtött vizet osztanak az arra járóknak. Valamint felállítottak két párakaput, az egyiket a Széchenyi téren, a másikat a Makovec téren. Szakemberek ilyenkor azt ajánlják, hogy 11 és 15 óra között lehetőség szerint ne tartózkodjanak a napon, és mindenki védekezzen megfelelő ruházattal és napvédőszerekkel a leégés ellen. Aki teheti, húzódjon árnyékba vagy légkondicionált helyiségbe, a legmelegebb órákban kerülje a megterhelő fizikai munkát. Ha a hosszú útra kelnek, akkor ajánlott behűtött vízről is gondoskodni.